Idén 60 éves az Egri Szimfonikus Zenekar a jubileumot többek között kiállítással és koncerttel ünnepelte az együttes. Így van, a Gárdonyi Géza Színházban rendezett 60 év komolyan című esten megköszönték azon szakemberek munkáját, akik az elmúlt évtizedekben sokat tettek a nagymúltú együttes működéséért. Most erről készült összeállításunk következik. Richard Wagner, a Nürnbergi Mesterdalnokok nyitánya, egy pompázatos, ünnepélyes zene, miközben teli van játékkal, és hát ugye ezek a dalnokok, akik mindent megtesznek, hogy magas művészetet ápolják. Hát vannak néha olyan dalnokok, akik szintén szeretnének ott lenni, de kicsit bumfordiak, és ez is benne van a zenében. Szóval nagyon sok játék van a himnikusság és az ünnepélyeség mellett. Talán Wagnernek az egyik legvidámabb operája ez a Nürnbergi Mesterdalnok, mindamellett, hogy fenkölt is. Úgyhogy ezt a komoly vagy komolytalan 60 évet, amit mi azért komolyan gondolunk, hát ezzel a nyitánnyal méltóképpen tudjuk ünnepelni. Ha jól tudom, akkor a Gárdonyi Gimnáziumnak a zenekara, illetve az akkori egyetem főiskolának a zenekarának az összeolvadásából jött létre az együttes. Igen, a két intézményben működött ifjúsági zenekar, az egyik Rezesi László vezetésével, a másik Farkas István vezetésével, és aztán mindegyik egy lelkes csapat volt, és volt egy közös felbuzdulás, hogy ebből szülessen egy nagy szimfonikus zenekar, és tulajdonképpen ez 62 táján el is dőlt, és aztán 63 az első évad, amikor már Egri Szimfonikus Zenekarként működik az együttes. Nemrég megnyílt egy kiállítás is, erre hogyan válogattatok, illetve mi vár még rátok az év elkövetkező időszakában? Hát a kiállítás az nagyon izgalmas volt, mert ugye 60 év rengeteg anyagát, képeket, plakátokat, újságcikkeket, emlékeket gyűjtöttünk össze, és hát ugye a zenekari tagok is hoztak sok mindent, aztán felkutattunk régi fotókat, fotósokat, megkértük, hogy az anyagokat hozzák. Úgyhogy hát egy lakásnyi anyagot válogattunk, és hát persze egy pici felülethez igazán megpróbáltunk minden évtizedről egy rövid összefoglalót adni szövegben is, képekben is, és hát a plakátok pedig azt a színességet mutatják, amit a zenekar az elmúlt 60 évben tényleg a minden műfajt átjárva szolgált itt Egerben. Thank you.
Paganini Dédúrt hegedű versenye, az első hegedű verseny, az egy, hát az is egy emblematikus darab, ugye a hegedűsök mindent, amit hegedűn el lehet játszani, ez gyakorlatilag beleít Paganini a bravúriait, és hát egy kiváló hegedű művész, Banda Ádám a vendégünk, akit már többször hallatott az egri közönség, és most tulajdonképpen az ő kedvence is ez a darab, úgyhogy ezt most itt mutatja be talán először az egri közönségnek. Hát, amit hangszertudásról kell tudni, azt ő megmutatja ebbe a darabba. Az est második felében pedig Dvořák Új világ szimfóniája csendül fel, ami pedig talán arról is szól, Dvořák, aki imádta a hazáját, de Amerikába meghívták tanítani, és kiment, és hát egy másik távlatból tudott visszatekinteni a hazájára, úgyhogy ez a távlat gyönyörű dallamokon keresztül, az ottani, az amerikai és a saját dallamain keresztül ötvöződik az egész egyetemes kultúra, a zenekultúra, és azt gondolom, hogy ez egy szép üzenet, hogy a következő 60 évben, ami talán egy új világ megint, abba próbáljuk ezt a távlatot látni, vagy láttatni. Ha megengedsz még egy kérdést, ha már így említetted, hogy komoly vagy komolytalan, korábban úgy nyilatkoztál, hogy nem szeretett komoly zenének hívni magát így a műfajt, miért nem? Hát mert ez úgy tűnik, mintha az mindig a nagyon komoly lenne, tehát hogy ugye ez mintha olyan szomorú lenne, tehát hogy a komoly zene, ez a szomorú zenészek zenéje. Inkább klasszikus zenének mondanám, tehát hogy a hagyományos hangszereken megszólaló klasszikus zene, és hát azért is írtuk a címbe, hogy komolyan, kérdőjellel, egyrészt, hogy hát hihetetlen, hogy már eltelt 60 év, másrészt meg nem csak komolyan szoktunk mi játszani, nagyon sok vidám darabot is játszunk, és én bízom benne, hogy a közönség és a fiatalabb közönség is, aki a komoly zenét talán túl komolynak véli, az általunk azért megtudhatja, hogy ez a zene legalább annyira játékos, üdítő és felszabadító. Thank you.